És a legfrissebb munkánk, tadám, tadám, tadám. Ott van. Nem, hát úgyis leveszem a hangot. Zene lesz alatt. Nem felejted, és ez marad. Majd a hangját azt. Akkor annyit mondanék, hogy ez egy 524-es kapumotor, tolókapumotor, 24 voltos. És ez legalább most egy olyan 250 kilós, de nem 300 kilós kaput mozgat. Akkumulátor van a belsejében, a képeken majd lehet látni. És mindjárt, ha elmegy a terrautó, akkor megmutatom, hogy milyen hangja is van ennek a motornak, mert szinte semmi a 220 voltoshoz képest. És gyorsan is mozog ahhoz képest, amit a piacon lehet kapni kapumotorokat. Mindjárt, ha elment tényleg a kocsi, akkor rányomok, és akkor hallhatjátok. Szóval ilyen szép távirányítót kaptok ehhez a szethez. 2 darab jár mindegyikhez, de persze többet is kérhettek. Most épp jön egy vonat is, hogy meg tudjam mutatni a hangot. Nem baj, akkor azért rányitok most erre a kapura. Tehát lehet látni a sebességet, és szerintem elég gyorsan nyit. És ez az a kapu szerkezet, amit megrendelhettek a weboldalon is. A VPC-t, a kapu szerkezetet és a kerítésnek a fém szerkezetét és a burkolását csináltuk. Ez egy VPC elemekkel van borítva, famintás. Itt láthatjátok. És akkor most, hogyha egy kicsit csönd van, akkor hallgassuk, hogy milyen hangja van ennek a motornak. Most már nagyon közel, hogy jöttem hozzá, szinte semmi. Megmutatom kívülről is. Kapott egy prizmás infra sorompót. Ez azért jó, mert nem kell vezetéket végighúzni a két infra között, az adó és a vevő között, hanem a kis prizma, amit ott látok, az továbbítja vissza a jelet. És akkor megmutatom kívülről az egész kerítést. És a kaput bezárjuk. Ez VPC-vel van most borítva, ez a kapu. Teljesen ehhez a VPC-hez készült, merevítésileg is és minden egyéb szempontból ugye ehhez szabtuk. Hát nem tudom mennyit segít, de a VPC elemek között itt 5 mm van. Tehát így néz ki, hogyha 5 mm-es közökkel szeretnétek felrakni a VPC-t. És akkor szeretném akkor a kivitelezés minőségét is megmutatni nektek. A heggesztéseket például a kapun külön kiemelném. Hát így néz ki, amit mi festünk. Ez mázolva van ez a kapu, ez nem színterezett, nem horgonyzott. Ott vannak a heggesztéseink. Lehet látni. Ezt szerintem nem szokták sokan megmutatni. Nem véletlenül. Hát nálunk így néz ki a heggesztés. Itt is látható. Igaz, ez most már le van festve. Ez a heggesztés itt konkrétan még csiszolva sincsen, tehát így néz ki. Illesztési és találkozási pontok. A C-sín és az úszókapu találkozása szokott még gyenge pont lenni. Ott azért van ez a kis érzékelő, mert wifi-s a kapu, tehát okos telefonnal is nyitható.
És ez az érzékelő, amíg majd becsukódik, akkor látható lesz, hogy a kis mágneses érzékelő ugye összeközeledik egymáshoz, akkor érzékeli a kapu, hogy az árt állapotban van. Amit oda szereltünk föl, így. Az oszlopot is mi készítettük hozzá. A kis vezető tartógörgőt, ami itt látható. Le van zárva az oszlop, végig ki van húzva pasztával. Szilikon, hogy oda víz ne kerüljön bele. Nem szoktunk fémet tenni rám, mert nagyon szeret rozsdásodni a tetején. Akárhogy is lekezeljük, úgyhogy ezek mind kiforrott dolgok, amiket csinálunk. Az oszlop, tartóoszlop hegesztése látható, ott van egy kis por, azt most ott még leszedem. Kipasztázzuk a beton és az oszlop találkozásánál. Itt szintén lehet látni, hogy gondosan ki van nyomva. Ez már nem szilikon, ez akril, ez betonhoz, fémhez is tapad. És akkor nem is tudom, mit kell még mondjak. Talán még egy távolít erről a kapuról. Köszönöm a figyelmet!